érezett. Ezért azt gondoltuk, megrendeztük a saját ékjózunk hálánkat, hogy megmutassuk, mi is jók vagyunk valamiben. Minden tanulóról kaptunk egy bemutatkozó verset, hogy közelről is megismerhessék őket. Nem is folytatom tovább a szót, lássuk az első kategóriát és annak jelöltjét. Először is tekintsük meg az osztály legszépebb tanulói. Így a jelöltek. Ő lenne egy Balázs András, de ő nem tanul, az más. Ő az, aki egész nap otthon tanul, mert a többivel szemben nem maradt a tanulás. Ő az összes tanár kedvence, de csak város nem az Bence. Az ő barátai igazából a könyvek, ezért a többiek sokszor belekötnek. Őt sokkal jobban érdekli a saját jövője, egyszer ő lesz még az évköltője. Őt volna vállalni Norbert. Ha nem hiszik el, kérdeznek egy Norbert. Neki is a bicikli az élete, és csak veszélyes kanyarban fékezre. Szeretik ismerni, ő a tempót élvezi. Ha valamit nem tud, szimplán megkérdezi. Játszana inkább, mint hogy ott üljön iskolába, ilyen az, aki nem érte ki magát iskolába. Ő is inkább iskolába belépne, csak azért, hogy megnézze, hogy elég a vége. Itt valami félreértés történhet. Hát, rólam nincs is vers. Hogy lenne a könyv, már megírtam. Bemutatom, ő a Kulcsabi, amit ő leművel, az nem minden aki. Ő is inkább órán rögcsél, mert eszik a tanárok, suliból megint elszökcsön. Őt jobban foglalkoztatja a szerelmet, de azért jó lenne a tanárok egyáltalán. Megértető őt, csak megnézett kettesek, ő a kis munkéletházja, hettesek. Azt mondja ő, vagy azt mondják, ő mindig azt dolgozott tettesek, mindig ő hozzá a jelentesek. Hát, köszönöm szépen, most nagyon meghazudtam, mert ennek számítottam. Na mindegy, ha már itt vagyok, hát akkor remélem, hogy így gyerek. De addig is, hölgyeim és uraim, a szavazást elindítom. Megkaptam a szavazás eredményét. Az első kategória nyertese Balázs András. Megtapsod neki, hölgyeim és uraim. Az ő jutalma, a tanárkönyv, amit majd unalmában olvasgatom. Szívből gratulálom neki. Mindent hölgyeim és uraim! A második kategóriában az osztály legcsendesebb tanulói lehetjük személyre. Következzenek a jelöltek.
Jelöltek, na itt vannak. Az ő neve Forgács Dániel, de arra, hogy tanuljon, még várni kell. Órán nem figyel, inkább kocskul, tesi órán már meg sem mozdul. Kérték tőle, hogy rakja el a telefon, ezért a tanár rá nagyon meg is haragszott. De ő nem érdekelte, és játszott tovább. Azt kérték az írás legyen szabadság. De meg is fejezte, ment inkább játszani, nem akar túl okosnak látszani. Ő így Mihály Tamás. Neki is jobban megy a csalás. Ő nem nagyon jár be órákra, mert a szülei nem tanították jóságra. Az a kifogása, ő inkább dolgozik, de mindenki tudja, hogy titokban dolgozik. Néhány tanár nem tudja osztályozni, de azért néha lehet szabályozni. Amikor bejön, akkor sem tud felelni, kezdve a tanároknak a poharuk betelni. Ő itt nem van aki. Szomorú meg mikor látszom, zárva van az aki. Ő az osztályoknak is csendes, de attól még nagyon rendes. Nem beszél sokat, amolyan félénk, de attól a fantáziája nagyon élénk. Őt is jobban leköti a játék, de attól megvan benne a jó szándék. A tanulásáról nem mondanék más, ő is jól ismeri a puskázás. És akkor, hölgyeim és uraim, a szavazást megint elindítom. Az eredményeket megkaptam. Egyértelmű szavazással ezt a kategóriát Bari László nyerte. Gratulálunk neki! Fáradjon fel a színpadra, és vegye át a díját, ami egy aranymikrofon, hogy máskor azért jobban halljuk. Mennyi ilyen ez az? Más, talán? Elkezdtem. Tehát azt is lettem. Azt mondja, hogy énekes. Na megint? Nem veszítheted. Még nem veszítheted. Még nem. Még eljögölök. Tessék, itt az ajándékhoz. Máskor legyél kicsit hangosabb. A változatosság kedvéért most a Bódi Imre amatőr színtársulatától a hamupipőkre vicces és szórakoztató előadását láthatjuk. Kiesett a fókuszból. Egyszer volt, hol nem volt, hol a kultafarkú Hector túl, ott ért egy lánc, hamupipőke, kinek története megelevenedik. Végre becsöltöttük a 14-et. Mehetünk a Rióba! Én meg el sem mehetek. Hamupipőke, hozzad azt uram, ha nem hozzá a rendet. Hozzam, Lore, hallgass már! Nem orrok vagyunk, hogy a kanunkkal lehet. Most idén vagyok! Hamupipőke belátta, hogy itt nem lesz el. Itt nem fogtok táncolni már. Én vagyok a jó tűnő. Hamupipőke mostohái elindultak a Rióba. Ezek ketten gyászolnak. Ne rigyál, itt vagyok. Sziklaltok meg rám. Most meg miért? Mert nem mehetek el a tanulra. Mehet. Dehogy mehetek. Na menjél már! Ha jó van már, megyek akkor a gágyunk. Hoztam neked elmaxot, meg ne nyomkodj! Ágilak meg.
Csúdát. Évfélkor lövik a pisi. De a tánc csak akkor kezdődik. Van jössz egy kó, vagy elsőni? Jó vannak. Hamupipőke elindult a Rióba 2 feles után. Miért vagy olyan? Szépen? Az a szuka lenyúlta a kanunkat. Jaj, de jó nekem. De ki vagyok rólad. Elérkezett az idő, hamupipőkének mennie kell. Bocsi szép fiú, de most lépek. Nem menj még, hisz olyan szép vagyok. Léptem, csá. Menjél már! Hamupipőke lelépett. A csudába, ellettem a megfogót. Hát ez nagyon büdös. Annyira nem is vagyok. Én vagyok, de jól tűnt. Még egyszer elmondod, toptos leszek tőlem. Megjött a herceg. Olyan szép. Tudom, de sajnálom a családok vagytok. Más próbáljál. Nekünk jó a méret. Dehogy jó. De jó. Értetlenek vagytok? Nektek ez nem is. Kapcsák. Ekkor a herceg megpillantott a hamupipőkét. Te is megpróbál. Adod ide, ez az enyém, anna anyám vette nekem. Járjunk akkor. Ha van pénzed, akkor meg. Elmész nekem is. Nagyon boldog vagyok. De csak azért, hogy túl szép vagyok. Mi vagyunk a mosdán, zsírítkerünk. És boldogan éltek, amíg meg nem haltak. Én vagyok a jó. Hölgyeim és uraim! Az Ídiós programán folytatódik. A következő kategóriában a tanárok rémálmai következnek az osztály legidegesítő diákjai. Lássuk a jelölteket! Bemutatnám ő Simon Péter. Megfogott ő is vagy kétszer. Az a mondása általában kecske, mert kiskorában nem jutott neki elég teljesen. Megőríti a tanárokat agyilag, de régen szép verseket mondott a meddig. Neki a szakterülete a hülyeség, feleléstkor néha, ezért jól be is él. Ő az, aki egyáltalán nem készül órára, inkább a tortól fakad módára. Az ő neve Eke Péter, legalább tudja, mi az apotméter. Néha a tanárok kiakadnak rá, mert órán elektromos szikra nyújt rá. Őt sem nagyon foglalkoztatja a tanulás, inkább a semmitelés és a lazulás. Ő sem jönne le tanulni a könyvelést, jobban hajlik a számítógépen. Ő egy igazi üzletember, ezért fog börtönbe kerülni egyszer. Őt úgy hívják valaki, akiről. Van 2 autója, meg egy nagyfűja. Ha tanulsz okos leszel, szerint ez babonaság. Őt jobban érdekli a fegyver, meg a katonaság. Nem tudja, mit ér el, egy áramkörrel meg egy kapcsolóval, inkább a harcmező, lőjék a maszkolóval. Van úgy, hogy egyszer-kétszer elnézi, de ha már itt van, az iskolát elvégzi. Olyan erős, megmozdítani egy sziklát, indul is, mert lőnek rá visszát. De hölgyeim és uraim, szavazás még nem indítom? Nem. Először meg szeretném kérdezni a tanárokat, hogy maguk szerint ki fogja ezt a kategóriákat nyerni? Na, a két matek tanárnőnk szerint Attila nyeri. Hát én nem gondoltam volna. Na mindegy, de akkor a szavazást elindítom. Az eredmények meglettek. Nem meglepő módon ebben a kategóriában első győzelemmel nyert Pataki Attila.
Kérem, fáradjon fel a színpadra, és vegye át italnak. Most következzenek a tanúra késői az album irányba. Így már jelöltek. Az ő neve a van szerint. Megmutassák hétvégén. A tanárok azt nem verik. Az ő mondani valóját semmibe veszik. Ha éhesek a többiek, a kanyáját is megesznek. Nem egy nagy darab, inkább olyan sovány, mert azt se eszi meg, amit kiraknak vacsorán. Megírtak mindent, amurak ostobán, tanul is, hogy ne halljon meg ostobán. Nem lesz az, ki évvégén könyörög, mert tanulni úgy is közben. 10 névis Ákos bírta, mert az angolórát csak ő írta. Volt, hogy ő is a tanárokat kinyírta, de azért a vezetés jól írta. Nem értik, miért csúfolják róla. De azért, mert megdugott egy gyereket állítóra. Ő az osztályban az Elvis Presley, a felidegesítő olyan, mint egy férfi. Alapjában véve, ő nagyon boldog, nem idegesítik nagyon a gondot. Ő is szedte Martin. Már apa lehetne, ha nem fogott volna el az első rangig. Nem fogott sokat, amúgy csak 2, az eléjétől az emberre rá kell hívni a mentőt. De hagyja őszintén, hogy szereti a rockot, de nem nagyon előtleti most ezt a dolgot. Inkább tanul, nem zenél csak ritkán, hogy majd nem fogjon megpusztítani. Nem folytatja tovább, ő is inkább elmegy, majd a gitárjába 2 belefenged. És akkor a szabadás elindító. Hát, tanárnői szerint ilyen lesz a nagyóriában. Ákos Martin, ő papír. Hát nem meglepő módon ezt a kategóriákban Szedlák Martin nyerte. Nagy tapsot neki ölnéni ugrani, mert amit látom, ott is szép az alkú. Martin, kelj fel! Martin! Ez a gyerek. Na, csak fel kell! Az ő gyerménye egy ébresztő óra. És most a pródi táncos kantójai következnek. De jó! Én is szeretnék táncolni. Esetleg válhatnék közétek? Nyugodtan, de hogy fáradozol? Nem tudom, hogy táncolni, de azt én megpróbálom. De mit tettek a táncok? De mivel? Igen? Kész? Kézre? Adod? Azt.
Nem van. Azt a vélesztelik az évre. Hát, nekem ez minden álmom volt. Köszönöm szépen. Ez is amit tudja. Nem adják a szép. Addig is a székjóztó gálán folytatódik. Most, hölgyeim és uraim, az osztály káros szenvedélyen élő diákjait látjuk. Így előttek. Az ő neve Németh Viktor. Jól tudja, az egyetem Viktor. Ő egy igazi káros szenvedélyen élő, a kocsmából hazafele igazi túlélő. De tanulni nem tanulna ő sem. De minek is, hisz ő a kocsmában a ő sem. Az ital miatt nem figyel az órákon, ő bármire azt mondja, szívesen kipróbálom. Másnaposan vezetett, ezért nem lett meg a jogsi, majd észrevette a kocsiban, lemerült az aksi. Ő itt a csalódós papról, aki nők után még nem rohan, érdekli őt a karate és a pot, de azért megsúszik néha egy-két hurikon. Amit még lekötik, azok a hangfalak. De nála is órán csak egyesek hangzanak. Az ő szakterülete lenne az ivászat, ha a kocsmában ül, akkor mindenkinek vigyázat. Ő biztos nem lesz senkinek a lábtörlője, ezért érdekli őt csak is a barátnője. Ő lenne a Vámos János, és a fiától egyáltalán nem hányos. Bemutatnám az apját, ő kampja be. Nem is sejtjük, mennyire megütette Janit a társasra. Ő az az ember, aki soha fel nem adja, és egyszer az is, aki a tanároknak a tiszteletet meg nem adja. A másnaposság miatt néha nem tud figyelni. Ezt a matek talán nem tudja elviselni, de ő is inkább elbúcsúzik. Valahol csugiban kézbe eskedik. És akkor a szavazás újraindít. Egyhangú szavazás alapján ezt a kategóriát Vámos János nyerte. Nagy tapsot neki, és az ő díja az aranyszakmát, amit a színpadon át is vehető. Utolsó kategóriájához érkezett. Ebben a kategóriában a 10 megjelölt diákokat vehetjük szemükre. Ők az osztály, horgászai. Az osztály két megfogása. Ő lenne Simon Krisztián. A tanulásában nincs ilyen, de ő is inkább kint ülne a tónát, mint magyarul sikoltozó, jól jönnek, írtak. Bedobná a botot, fogná egy-két halat, mert az érettségi neki nem lesz meghalad. Vagy felpattanna a brinkára, hogy addig se gondoljon a pálinkára. Ő majd a bicikliről integet, az osztályai az is integet. Mit írtak? Nem is jól sintet. Mindegy már. És akkor a következő. Az ő neve Kovács Viktor. Még most sem tudja, mi ez a tranzisztor. Nem tudja azt sem, ki milyen értékeket hordoz. Jobban ért az autókhoz, motorokhoz. Nem szeret más csinálni, csak motorral lejárni, és azon gondolkozni, hogy lehetne az iskolát kijárni. Ijesztő ember, mert nagy a termete, ő is szeret lógni az interneten. Egyes kap, mindig a tanárt okolja, ezért is érdekli, jobban a motorja. És akkor most szavazás.
részvételi díjon. A szavazás lezárult. Az eredmények alapján az osztály nagyfogása Kovács Viktor lett, és nem csak a területe miatt, a színpadon átveheti a díját, ami egy aranyban. Ezzel aztán sok nagyobb alatt kell fogni. Kapásba, Viktor, mondja telefonat! Hát ez egy pont, úgy néz ki. Vagy harcsa? Én nem tudom, hogy nem értek ezt. Azért kaptál. És most üdvözöljük az díszvendégét, a térat. Aki szeretne ajándékot kapni, most tapsoljon neki egy nagyot, nem különben nem fog kapni semmit a fallán. Jó, Buki, gyere! Na, hát elnézést a késésért, de úgy közben defektet kaptam. Kiugratta jobb első szarvas hátsó helyet. Kivettem belőle a csavart, bevizsgáltattam, és arra kérném a kedves gyerekeket, hogy fáradjanak el a DNS-ükkel együtt. Na, te mit szeretnél? Gyújtsavarhúzó részletet. Hát kapsz mellé egy dobos csavart is, meg egy gumit, hogy az autókba csavargass. Na, és nekem mi a kívánságod? Hát, én nem olyan gondoltam szeretnék. Hát ezt a kérdésedet csak az évén kívül azt fogjuk tudni teljesíteni. És meg hol van? Egy karácsonykor jön. Az még mennyi idő? Nem tudom, nem figyeltem adva. Aztán azt mondom, hogy szép. Lehet, mindegy. Na, te mit szeretnél? Én az érettségit. Megadom ezt a És hogy hívnak? Mi az, hogy csak hívnak? Jogi, Jogi van. De, Jogi, nem Jogi. Na, mégis mozi van eled. Bamravács. Nem ajándékozott tartomás, ajándékot iszomsortadás. Meg egy nyalóka. Jó lesz. Akarból jötték. Nem, jó anyám. Ja, akkor nem mindegy, csak szakálom ezért, nem mindegy. Mit szeretnél? Hát, én majd ha próbáljuk jár, minden töltfelelésni a kett. Szóval már 2 évet áll. Hát ezt a főnök úrral beszélt meg ezt a kettes, nem tudom, hogy hol van. Én meg adnék neked társadalmat, mivel kicsi vagy, elég meg dobozos kakaóval. Parancsoltak. Jó. Maga, jöjjön fel! Mi az, hogy nem lehet feljönni? Nem amerikanám, hogy megkényelkedjenek tőlem. Na, de azért nézzük, mit kap. Döntsön a fortuna. No to ja. Hol néz ki? Kapis! Te kapisok kapsz.
Amiben nem lehet kell feljönni, azt is visszakérem. Megkérnénk a részszalmas tulajdonosát kéne fáradjon ki, mert nem tudnak a vendégek beparkolni. Jó, vagyok akkor. Te hogy nem maradjál ki, kapsz egy száraz kenyeret. Tessék. Nem, az a kenyér nem csak úgy száraz, hanem még természetes is. Sajnos az élapó már megint megfeledkezett az osztályfőnökre. Kérem, bármilyen feltalálni a színpadra. Kérem, mondja el tanárnő, hogy mi rosszaságot csinál, hogy megint kihagyta a kérelmet. Valószínűleg az a bűnje, hogy kevés ötöst adott fizikából. Hát akkor azt ajánlom talán, hogy ezen változtasson, ha valami szeretnél. De azért mi meg szeretnénk kérdezni, van kívánsága? Hát számomra tehát nincs. Viszont az osztálynak szeretnék átadni egy idézetet, úgyhogy megkérem az osztályok diákjait, hogy mindannyian fáradjanak fel a színpadra. Várjatok anyag! Paul Coelho, brazil író idézetét szeretném átadni nektek, remélem fogom látni elolvasni. Álmodj, amit akarsz, menj, ahová szeretnél, legyél az, aki lenni szeretnél. Kaphatsz elég boldogságot, hogy kedvessé tegyen, elég nehézséget, hogy erőssé tegyen, elég fájdalmat, hogy emberivé tegyen, és elég reményt, hogy boldog lehess. Hát szívből ezt kívánom mindannyian. Köszönjük szépen találni. Lehet, hogy a Mikulás megfeledkezett magáról, de mi nem. Erről nem tudok. Köszönjük tanárnőnek, hogy mindig kiállt mellettünk. Tudjuk, sok rosszat megtettünk. Bocsánatot kérek az egész osztály nevében, mindenkinek könycsepp szanszánik. Nehéz a búcsúzás, elválunk majd könnyen, de szépen napjainkra gondoljunk örömmel. Így jött ki nem. Tudjuk, jobb tanárra nem kaphattunk volna, akinek mindig boldogan gondolnak. Maga az, ki mindent megtett értünk, kit örök emlékül a szívünkbe víztünk. Köszönjük a sok jót, mit magától kaptunk, reméljük mi is a jó irányba tartunk. Ezt az utat maga mutatta meg nekünk, hogy mi is majd jobb emberek legyünk. Az élet titkát mi is majd megszeressük. Szeretjük? Végezetül azt mondanám, mi is nagyon szeressük. Nagyon szépen köszönöm, valóban meglettetek. Nagyon szépen. És akkor most az osztály legjobb pillanatait vetítsük le.
Igen, ilyenek, de az enyémek.